5. Négyszáz, sima bal. Ez meg 400. Ott a sima bal. Lejtő középen mész, és dob. Dob, 300. Bal egy korlátos. Bal egy korlátos, mögötte 200-ra lassító jobbról. Igen, és 500, lassító jobbról, szárazfától még 10. Ott a nagy száraz látod. És 500. 500, jobb 3 gumis. Figyelj, ezt olyan lebillenős. Jobb 3 gumi, utána 150. 150, és bal egy, a második fal. Második fal után bent, itt a bent bukkan, 100, bal 2, lassító jobbról. Bal 2, lassító jobbról, és mögötte 100, 100, sima jobb, és 100, fék, fehéren 20 méter, és jobb 33. 33, és 20-ra bal, 22 gumis, 22 gumis, 2 gumi van benne, utána 100, sima bal gumi, és 70, 70-re jobb 2, rajta sima bal, és 70, jobb 2 gumi, és 100-ra 2 soros lassító. Ott a lassító már látszik. 50, utána 50, felkiáltolás, jobb 3 gumi bukkan, utána sima bal, szép volt, sima bal, és 150. Sima bal dobál, 50-re sima bal, 20-ra fék bukkan, és bal 3 gumi, végét bent tartod, jobb 2 gumi, és 200, bukkan a jobbon, és 400, és fék, bal 3, 20, bal 4-es, ez a bal 3, 20-ra bal 4-es, és fel 200, 200, ra bukkan a kapunál, és 500 a balon, és felkiáltójeles sima jobb középen dobál, figyelsz rá, és 300, sima jobb gumiból, sima bal gumiból, sima jobb, és 500, bukkan fék, bal 2 gumi, ból jobb 3 gumi, ból bal 2, jobb 3 gumi, ból a bal 2, és 100 bent tartod. Sima jobb, ott a sima jobb, és 50-re sima bal, 100 lassító adom tetőn, sima jobb, és 20-ra sima bal végét bent, 20-ra bukkan, jobb 3 gumi, bal 1 gumi, jobb 1 levág, ból sima bal levág, sima jobb bukkan, le a jobbon lassító 100-ról, és 200. 200 bukkan a balon. Bukkan a balon, és 500, aszfalt végén lassító jobbról. És utána sima jobb, és 300, sima bal hosszú toldásnál bent tartod. Itt a sima bal hosszú toldásnál bent,
és utána 100-ra lassító jobbról. Lassító, és sima jobb. Hű, bazd meg!